Ezt hiszed, kit hiszed? Blokk vissza, azaz. Lejjebb is ilyen. Egy sised már. Májkerivel rögtön. Fönn a kezed. Adjuk. Előttük. Azt akarsz írni, csináld azt a bédet. Igen. Levi a zsibben, meg Levi a zsibben. Levi a... Lejjebb is ilyen, minden hasonló. Ne a mellébőjében. Tedd már fel a kezed. Gyorsabban üssetek. Szandi, gyorsabban, tessék gyorsabban ütni. Igen, gyakor, Tobi máj, amit tanultatok. Jászmika, ne rögdössétek egymást, üssétek, bababám, gyors. És a májkerivel elrugod. Rugod a tombot. Kettőt rúgd és már rúgsz egyet. Akkor rúgni. Azaz. Oldalra. Ez az. Nincsen úgy jó. Akkor sikerült oda. Gyorsabban. És most Tedd fel a kezed, ez az. Combos is rúgja a Szandi. és a comb. Gyorsabban. Levéred és oldalra. Háromszor rúgod hasban, Szandi, egyet sem védtél el. Fönn a kezed, Szandi. Azaz. Mozog el oldalra, menj el utána. De ilyenkor nem van a Szandi kezed, meg a Jászminé. Fönn a kezed. De annyira fél az Ádámtól. Elmentek. Fönn a kezed és combos is rúgjál már te meg. Azaz. Azaz. Fönn a kezed.